Erdőt járunk kicsi Petra, s én, hátizsákban víz, finom kenyér, pókhálót lát, felkiált. Mama félek póktól, szaladjunk haza, mosolygok. Hogy gondolod, te lány? Hát nem gombászni jöttünk így korán? Nincs is gomba, csak sok kidőlt fa. Ugye, mama? A vihar csinálta. Gyenge volt, és kitörte a szél. Ne a fát nézd, gombát keressél. Pillangót lát, kinyújt a keze, már is hangzik csengő éneket. Kiskosárban gyűlik a sok kincs, jó kedvének vége, hossza nincs. Fenyőtoboz, mag, száraz levél, mindent megnéz, és folyton beszél. Fatövénél két barna kalap, kicsi ugrik, megtaláltalak, simogatja gomba bársonyát, anya ebből főz ma vacsorát. Érzed, milyen friss a levegő, ettől lesz a jó erős tüdő. Madárfüttye lágyan simogat, az erdő majd meglásd, hívogat. Ballagunk, csak ballagunk tovább. Milyen jó, hogy van kis unokád, bizony jó, hogy itt vagy te nekem, s picér kezed foghatja a kezem.